Vannak napok a történelemben, melyek nem csak a könyvek napjai élnek. Szívünkben is. Ilyen nap március 15-e. Egy nap, amikor fiatalok álltak ki bátran a szabadságért, a hazáért, és hittek abban, hogy a jövőt jobbá lehet tenni. Az ő bátorságuk, hitük és összetartozásuk ma is példát ad nekünk. Emlékeztet bennünket arra, hogy a szabadság, a hazaszeretet és az egymás iránti felelősség olyan értékek, melyeket nem csak őriznünk kell, hanem tovább is kell adnunk a következő nemzedéknek. Ma diákjaink szívből jövő műsorral idézik fel ezt a különleges napot. Verseikkel, dalaikkal és gondolataikkal szeretnék megmutatni, hogy a márciusi ifjak lelkesedése és szabadság iránti szeretete ma is él bennük. Külön köszönjük Szűcs János úrnak, a Mohácsi Tankerületi Központ főosztályvezetőjének, hogy megtisztelt bennünket jelenlétével. Fogadjátok szeretettel tanulóink ünnepi műsorát, és emlékezzünk együtt, tisztelettel és meghatottsággal azokra, kiknek bátorsággal örökre beírta nevét a magyar történelemben. Itt születtél ezen a táján, itt ringatott az édesanyád, itt indultál el az útra, s itt jártad ki az iskolát. Itt élnek a barátaid, és itt találtad meg szerelmedet a nagy világon. E körül nincs máshol helyed, itt fogadtad szívedben az írást és a gondolatot, itt eszméltél magadra, itt volt mindig az otthon, most itt mondják neked, elvakult sötét lelkű ostobát, keres magadnak máshol hazát. Gyere el, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartom magam, még akkor is, ha szembe fúj a szél. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartom magam, ne feledd el, hogy szabadnak születtél. Zászlók díszítik ma az utcákat végig, márciusi szélben szállnak fel az égig. Álljunk meg előttünk csak egy pillanatra, emlékezzünk vissza arra a nagy napra. Az a nap a népnek szabadságot adott, mi sem feledjük azt a dicső napot. Isten
Azt mondom haza, s látom a falut, ahol születtem. Azt mondom haza, s látom a térképet, a folyók, a tavak kékjét, a völgyet, a síkságok zöldjét. Azt mondjuk haza, és képzeletünkben megelemelednek a történelem könyvlapjai, és mesélni kezd a múlt. Az emberiség a középkor óta nagyot nőtt, és még mindig a középkori öltözet van rajta. Imit Amort megfoltozva, kibővítve, de ő mindazonáltal más ruhák kíván. Szorítja, alig kap lélegzetet. Aztán szégyelli is magát. Így van az emberiség. Kívül csendes, csak egy picit halványabb a szokottnál.
De belül annál inkább háborog, mint a vulkán, melynek közel van a kitörése. Meddig alszol még hazám? A kakas rég felkelt, kukorékolásra hirdeti a reggelt. március 15, pontos idő 8 óra, helyszín a Pinkbox kávéház. Minden így kezdődött, ezen a helyen, ami főleg az ifjúság kedvelt törzshelye volt, itt alakult meg a Fiatal Magyarország mozgalom és a Tizek Társasága nevű asztaltársaság is. Ők voltak a március ifjak. Petőfi és fiatal társai itt beszélték meg követeléseiket, amelyet a 12 pontban neveztek meg és írtak le. Petőfi így szavalta el először a nemzeti dalt. Így döntötték el, hogy elindulnak az egyetemekhez. Talpra magyar, híja haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk vagy szabadok? Ennek kérdést választatok! A magyarok istenére! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Rabok voltunk mostanáig! Kározottak kősapáig! Így szabadul éltek harca! Szolgaföldön nem nyughattak! A magyarok istenére! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Sehonnan ég, bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább nagy élete, mint a haza becsülete. Jobban ékesíti a kart, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, ide hívott az élet, itt élünk a végzet. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, minden álom, minden kép, minden arc. Itt az idő, most vagy soha! Az idő, a hősi az idő, az önfeláldozás. Az idő, a hősi Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös teherviselés. Úrbéri viszonyok megszüntetése.
Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti Bank. A katonáság esküdjék meg a nemzetségre, hogy magyar katonáinkat ne vigyék el külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió. Íme a forradalom fergeteg, már itt zúg a szomszédban, és mi várunk? Nem, cselekedni fogunk! Talpra magyar, híjon ezen. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok. Ez a kérdés, válasszatok. Rabok voltunk, mostanáig kárhozottak, ősapák, szabadon éltek voltak. Szalmaföldben nem nyughatnak. március 15-én kezdődött a magyar forradalom. Ki kellett harcolni a nemzeti függetlenséget az osztrák császártól. A lényeges követeléseket némi hallogatás után a császár elfogadta. Március végén azonban a bécsi udvar megpróbálta visszavenni, amit ilyetében korábban megadott. Az egész ország felháborodott a hír hallatán, és honvédő harcra szólítja fel az ország lakosságát. És jöttek a véres napok. Az első támadás, ami a magyarok letörésére irányult, Jellasics Horván vezette. 1848. szeptember 29-én sikeresen visszavágta ezt a kísérletet a megalakuló honvédsereg. Aztán végül is Grész vezetésével újabb erőfeszítést tettek, ami a szabadsághoz küzdelmét hivatott vérbe folytani. Elfoglalták a Dunántúlt és a fővárost. De a híres hadjárat Görgely tábornok vezetésével újra kiűzi az ellenséget. Első Ferenc József továbbra is úgy gondolta, hogy mindenképpen le kellene törni a magyarok függetlenségi törekvéseit. Az orosz segítségben érkezett. A Budaörsben képzelség a további had. Indul a had, moccan! Ütni szabad, jól van! Szólna a száj, néma. Puska kiállt, célra! Vágtatoló, rajta! Vár, aki fél, nincsen. Vér csupa vér, minden.
bátorságát és a szabadság iránti vágyukat.
Emlékük arra tanít bennünket, hogy a hazaszeretet és az összefogás mindig erőt ad a nehéz időkben. Őrizzük meg szívünkben ezt az üzenetet, és vigyük tovább a mindennapokat.